Itt jön a magyar lány, Vas Kata Blanka visszanéz, senki nem veszélyezteti a negyedik helyét, a maximumnál is többet hozta ki, és jár neki egy óriási, egy hatalmas gratuláció az ország nevében. Balsamo azért elég jó sprinter, Balsamo vagy Marianne Foss, és jön Vas Blanka, egy dobogó se ért! Balsamo megnyeri a világbajnoki címet, és Blanka negyedik vagy ötödik lesz, ez hihetetlen! 20 évesen VB negyedik hely! És itt már talán elhihetjük, Csabi. Megvan! Elhihetjük, Vas Blanka megnyeri az overice-i világkupát. Egy picit még a magyar bajnoki trikót is leporolja. Vas Blanka világkupa futamgyőztes. Szerintem csak gyerekkorban rá kell ülni a biciklire és csinálni, amit szeretünk. Mindig montiztunk, és csak ez így jött magától. Kaptam apukámtól mondjuk egy kerekű biciklit is egyszer névnapomra, azzal is megtanultam menni. Meg igazából mindig mentünk biciklizni, BMX-eztem is a testvéremmel sokat. Blanka, ő amikor a legelső versenyén indult, ő már 3 évesen komolyan vette. Tehát úgy látszik, a kicsi gyerekeken látszik, hogy ő most csak ott jól el van, és neki ez egy játék. De van olyan gyerek, amelyik bekattan, és le akarja győzni az összes többit. És a Blankánál meg volt rögtön kicsi korától kezdve is ez. Azt mindig láttam, hogy ő technikailag nagyon ügyes. Azt az elejétől fogva, és akkor azért azt gondoltam, hogy ha technikailag ügyes, akkor mivel még nagyon fiatal, akkor majd megjön hozzá az erő is. First time I saw it was a few years ago on TV, I think, when I was watching cyclocross, and she have already really good results, of course, when on a young age. Everything is possible. I think she's not on the limit of her physical strength yet. She's also getting stronger because she's getting older. Anyu, szeretnéd csinálni a rajtot? Nekem, amit te szeretnél, szívem, nekem minden. I don't care. What is the... Okay. Csak hogyha stresszelsz rajta, akkor stressz. Jó parti, eh? Stresszelsz rajta? Nem. Jó van. Akkor megyek odállok. Jó. Akkor majd A hihetetlen az volt, hogy ő egy ilyen folyamatos, egyenletes tendenciával fejlődött. Tehát nem akadt meg soha a fejlődése, mindig szépen egyre jobb lett. És akkor hát ugye a vége az lett, hogy a végére elérte a világelitet. Nem tudom, hogy volt-e ilyen célom, hogy profi akarok lenni, vagy hogy ez mikor lett így a célom. Nem fogom fel, hogy milyen eredményeim vannak, vagy hogy már profi vagyok, ezt így furcsa kimondani. A közös pont ebben a 3 szakákban, hogy mindegyik egy biciklin történik, de ezek a biciklik elég különböznek. Az országútit és a cyclocross-t azt csak a gumival mondanám, hogy csak az különbözik. A cyclocrossnak ilyen terepgumia van, az országútinak pedig sima, keskeny. A Monti meg teljesen más, sokkal vastagabb a kereke, teleszkóp van benne, és azzal lehet menni igazán durva terepen. I don't think we have to decide. I think the main important thing is that you have fun and that she still likes to ride 3 different bikes. For us as a team, as D-Works, we need to make a good planning and a good schedule when she will race and when you want to be good. Blanka ezt a ciklokrosszt azt nem akarta csinálni. Nem volt benne olyan ügyes sem, tehát ugye azért arra rá kell állni, meg sok volt, soknak érezte, hogy akkor miért kell télen is versenyezni, nem akar télen is versenyezni. És aztán hát elég gyorsan beleügyesedett. Versenyeken jól szerepelt, akkor utána már neki is tetszett az egész.
For me as a coach it's really nice to work with Blanka of course because for example she's really technical on the bike already and so she's really fast in the corners and that's really good in cyclocross. If she keep improving like this she can make a really big step I think the next few years. Országúton szerintem rengeteg tanulnivalóm van, azt se tudom, hogy mi. Úgyhogy ott nagyon sok van. Ott az egész versenyzés meg kell tanulnom, hogy működik, mikor kell csinálni, mert fogalmam sincs, és nem is nagyon látom, hogy mi történik egy versenyen, és nem tudom, hogy miért történik. Világbajnokságot azt mindenképp szeretnék nyerni. Mindegy melyik szakákban? Az mindegy melyikben. Jó lenne, hogyha több szakákba sikerülne, de igen, legalább egy szakákban mindenképp szeretnék. Hát nem tudom, hogy szobáfalára édesapád nyakába, vagy fordít, hát ugye egy oldalról igen. Lehet látni. Nagyon jó, köszönöm szépen. Igazán nincs mi. Hogyan kezeled ezt a hirtelen jött figyelmet? Hát nem hiszem, hogy jól kezelem, nem szeretem annyira. Én inkább egy ilyen visszahúzódóbb lány vagyok, úgyhogy ez elég hirtelen jött, és még meg kell vele barátkoznom. This is the first really big year with the big media, but maybe next year I think it's already will be a big difference. So it's a learning process, evolve by itself. I think she doesn't have to learn this, it will come by itself. Azt mondjam el. Jó, akkor megyek. Ciao. Thank you. I think for sure it's a good result, but I think she expected today a little bit more because last year she was fourth, I think, and she really likes this race. I think today was a really fast race, with you see a big group of course. Fejben is nehéz egy ilyen verseny, hogy így 8-an vagy nem is tudom hányan mentünk egyszerre, és végig harcolni a pozícióért. Az elején jól ment, sajnos az utolsó körbe, amikor ráfordultunk az utolsó körre a betonról, ott én fordultam utolsónak, úgyhogy ez egy elég nagy hiba volt, és itt el is ment a versenyem. Blanka made a good move a few times, but yeah, maybe today she was not really the strongest in the race. Sok mindent lehetett volna máshogy csinálni, és nem tudom, hogy mi lett volna a legjobb, meg mi lett volna a tökéletes, ezen még gondolkodnom kell egy kicsit. Igazából nagyon elégedett vagyok, arra nem számítottam, hogy nyerni is tudok, főleg nem az overíszai pályán, de igazából ez volt a cél, hogy felálljak idén a dobogóra, úgyhogy eddig a szezon első részével szerintem elégedett lehetek, és remélem, hogy a szezon második felében még jobban tudom csinálni, és mondjuk az összes versenyen felállni a dobogóra legalább.